Jó estét, hölgyeim! Isten hozta meg, bátyám. Megijesztett a táviratával, kedves Ellen. Mi a baj? Röviden elmondom, miért kértem. Engedd meg, kedvesem, sürgősen levelet kell írnom odafönt a szobában. Bocsánat, tábornok úr. Kedves nagybátyám, 2 szóval tájékoztatom. Itt nem csak az én sorsomról van szó, hanem családunk becsületéről is. Mindkettőt rokoni védelmébe ajánlom. Számíthat rám. Szeretem a rokonaimat, különösen a fiatalok és szépek. Becsület dolgában pedig nem ismerek tréfát. Tasnádi becstelenül bánt el velem. Micsoda? A férje? Hát még él? Sőt, jobban van. Jobban van? Szemtelenség. Botrányos magaviseletével folyton megaláz engem. Úgy. Akkor megölöm. Az itteni női társaság salakjával szövetkezett. Kik azok a salakok? Hol vannak? Hadd látom őket, ide velük, valamennyit kiutasítatom. Nem tűröm tovább. Elválok tőle. Ez a legkevesebb, amit tehetünk. Én holnap elutazom, ön itt marad és végez vele. De végzek ám. Majd megmutatom én annak az elvetemedett hölgyvadásznak, hogy ki vagyok. Olyan példát mutatok, hogy bízza csak rám. Most is ott pezsgőzik a hölgyeivel. Gyalázat. Ott van, kint az erkélyen. Tasnádi? Igen, ő. Annál jobb, rögtön rajtuk ütök, hogy lélegzethez jusson az ellenség. Gyorsan, megsemmisítés. Ott jön éppen az egy. Ez régi taktikám. Bízza csak rám, Ellen. Bízza csak rám. Didi, ez az én vénbubusom. Szervusz, öreg! Jó estét, jó estét. Gyere, gyere, bemutatlak a gavalléromnak. Hozta Isten, Vincebátyám, gratulálok, nem is tudtam, hogy... Hát ti Szervusz, ismeritek szervusz. egymást. Hát nagyon is kedves grófné, hisz ő a keresztapám. Ő az áldóját, bolond az eset. Bocsánat, rosszul vagyok. Bubus, Levegőt, világ levegőt. bubus.